Szevasztok, srácok, lányok! Itt vagyunk egy videóban, igen. Hát igen, ahogy megígértük, várjatok, akkor inkább mozgok ezzel. Igen. Azt menjünk mondjuk, nem tudom, ilyen magámba. Gyere magámba. Jó van. Ide. Gyere. Bejöttél? Bejött. Start now, jó. Ketten vagyunk. Megyünk valahova. Hotspot-annal már ízni. Engem nem várjatok. hallatok, ugye? Nem hallatok. De így már igen. Jó van. Tegyük a billentyűzetet. Ne. Jó lesz ez itt. Tabletot egy picit hátrébb rakom. Ne rakjuk ide előre? Átrakhatjuk ide előre, max akkor hátrébb kell ezt így raknom. Ja. Ott a szenítunk. Szerintem úgy lenne jó, ha így Koffé, várj, iszok egy Hopszi. kávét. hopszi. Ezt így, na, kinyújtjuk így. Szerintem jobban hallatok, nem? Hát reméljük, én megittem a kávét. Hol vagy? Na itt szolgáljuk ki. Se ó a neve jó, azt mindig le kell ellenőrizni. De lehet, hogy nem mindig ugyanazt adja ki. Jó, várjál. Nem bírsz inni kávét. Kijöttem. Hol vagy te? Várjál, bro. A Pali az még életében először játszik a játékkal. Hol vagy? Én, bro, itt vagyok, én csinálom már a fényképet, mindent ellenőrizem. Itt az első kettőnél nem lehet hiba, ugye? Itt nem lehet az első kettőnél hiba még, viszont hát utána már. De maradjatok itt mindenképpen velem, és természetesen Tomival, ugyanis hát itt lesz még olyan ijesztő dolgok, amire ti nem számítottatok. Úgyhogy mindenképpen maradjatok itt. Ja, beadtad, jó? Te tudod, hol vagy? Egyes szobába szeretne menni a hölgy. Igen, jól látom. Egyes Hol room, mentek? ott már ki is nyitjuk. Ide megy az egyes szoba. Úgy, egyes room. De te Úgy, külön vagyunk? nem külön vagyunk. Várjatok, leszedem a izét. Mikrofont így jobban fogjátok majd hallani, csak közben De várjatok. lehet úgy is, hogy le van szedve a mikrofon. Nem úgy, hanem hogy ezt arrébb rakom így. És kézzel játszom? Igen, kézzel játszok én is. Rá volt ugye csatlakoztatva, és így akkor hallani fogjátok, amit a mikrofonban is mondunk. Csak közben nem akar rámenni a saját, de és akkor ezt bedugjuk ide, és akkor készítszok tovább. Ugye a normális ember, aki tableton játszik, Ja. kézzel játszik. Várjatok! Csak itt közben ezt már régóta. Aha. Ezt fel kellett volna csinálja. Ja. Ma nem lesz Minecraft, de holnap megígérem, lesz. Hát is remélhetőleg lesz. Ez már. Úgy. Na igen, nagyon szép. Lehet, hogy itt esik. Hersz kell neki, várjál, hozom. Írsz a kommentbe dolgokat, vagy mi? Nem, nincsen komment. De neked már nem kell beadnod. Mindegy. Úgy. Jó, nem kell. Jó, akkor mindjárt meg is gyógyul közben. Itt van a következő páciensünk. Úgy. Az első kettőnél még ilyen nincs anomália, ezt már elmondok. Hatok, fotózzuk le. Úgy tökre normális, minden. Utána majd jön a doktor. Azt akkor nem figyeltem most, hogy mi volt a neve. Kettes szobába szeretne menni a hölgyikink. Közben megnézem, hogy van-e kávé. Eltévedtünk egymástól. Most már van. Neked mennyin van a szenitid? Ott a agyad, mennyin van? A szenitid? Itt vagy? 70. Nekem 9. Mi? Hát látlak Fox. Jó. Látlak, te is látsz engem? Persze. Troll, én hogy nézek ki? Te is. De neked mi a neved? Tomi 17. Nekem pedig hogy... Neked Fox. Jó, 06 Fox, igen. Nekem meg... Jó, azt szemcsepp kell neki, ezt hozd te, szemcsepp. Azt. Jó van, itt a szemcsepp. Ez szemcsepp? Hát igen, de hozd. Ja, ne azt! Ne! Istenem, nem az volt a szemcsepp. Gyere, Balikám! Ez volt a szemcsepp, ez ahol itt ugrálok. Akkor beadjuk neki a szemcsepp. Majd most én fogom mindegyiket beadni neki.
Jön a doktor. Jönnek a rendőrök. Nem, a doktor jön, bro. A Pali azt hiszi erre, hogy ez a doktor. Megöltük. Hát igen, megöltük. Te megölted. Mi? Mit adtam neki? Hát a kenőcsöt, és a izét kellett volna, szemcseppet. Mert nem tört el semmi cucca, hanem fájt a szeme. Szem kell ellenőrizni, nem tudom, hogy ez mondja. Most már figyeltük a security kamerákat, meg le tudjuk ezt zárni, de meg Pali ne zárja már le. Fogadtál egy új beteget? Nem fogadtam én, majd mindjárt jön. Ez ki? Egy embert öltünk meg. És mit csinál velünk ez az? $13 tudod, mit veszek, bro? A nagy bűnös semmit. Neked mennyi dollárod van? Nem tudom. De bro, nem nyitod ki? Menjünk el az kettesbe. Ojjaj, annak hiba, az hiba. A feje, az látod, hogy milyen? Az hibás. Csi- Az hibás. Mi hibás? Hát a vízi. Baja van ennek? Úristen, hát a kamerában nem, de... Mi az? Na nézzük ezt a izélényt. Ez hülye ember, ugye? Ez nem, hát először még nem lehet megítélni. Na, Várjál, nézzük a kamerákat, először is nagyon fontos. Kamerában minden jó. Jó, minden kamerát tudunk használni, kamerában minden jó, oké. Nagyon szép. Jó, minden. De igazából csak így nézd, hogy én játszok. Ez a Pali, ez nem tudja, hogy mit kell csinálni. mit csinálsz? Nyomtatsz egy képet róla. Hát megcsináltattam. Ja. Megy a 4-es szobába. Amúgy gyere az 5-ös szobába, gyere. Gyere, nézd. Itt van egy ilyen rejtett poszter, ezt amúgy Vence 30-tól láttam, gyere. Nézd, itt mi van. Itt van ez a cuki macska, de nézd, itt van egy ilyen gomb. Gyere oda a poszterhez, ahol én állok. Ott lesz valami. Én megnyomtam. Mi? Megnyomtam. Jó, várjál, nézd, és látod, mi van ott? Mi van? Pikos. És ahhoz majd kelleni fog a kulcs, amit majd a patkány tud adni, de közben ez már beért a nizi. De addig foglald le az embert, aki csengetetsz. Menj a izéhez, tudod? Emberhez megyek. Nem lesz hiba? Menj a emberhez, aki csengetetsz. Várja. Közben nézni kell, hogy nem anomália-e. Ez nem anomália. Hát nézzük meg. Várja. Közben így a kávét, mert 66%-on van. Várja. Jó, kamerákban minden jó. Jó, minden. Nem anomália. Megnyomhatom ezt a papírt, amit küldök. Persze, intéz. Azt majd mondta, hogy hanyas szobába. Ezek róla. Mondta, hogy hanyas szobába szeretne bemenni. Hát ezzel nincs baj, ugye? Azzal nincs, az mehet. Azzal nincsen baj. Jó, ezt a mézes szirupot kell még neki beadni. Kanadai, nem tudom, mézes szirup. Jó, már csinálja. Jó. Rátettem. 5-ös szoba, gyere. 5-ös szoba, oda megy, ahol a majd. Olyan, ez egy anomália. Az egy nagyon nagy anomália. Jó, azt zárjuk le. Azt zárjuk le. A posztert visszacsinálni. Mi? A posztert vissza kell csinálni. Azt nem lehet. Ezért. Jézusom, a kamerában hogy néz ki? Teljesen másul. Ez is mondtam, hogy maradjatok itt, mert ilyen dolgok is fognak itt történni. Bekötött fejes? Itt egy bekötött. Ja, igen. Ne csesszel semmit, várjál már. Mutasd azt. Ott Rutyit szedjük fel, Rutyi oda szart. Ott van. De ott van. Szedd fel. Közben itt már jön a következő ember. Ja, várjál, bro, a kamerát meg kell nézni. Ez az a zombi, aki itt van. Ez nem zombi. Miért egy füle van? Nem mindegy. Hát ez nem egy füle van, ez szarva van. Várjál, a fényképet nézzük meg, hogy ott anomália, de nem. Kamerákat megnézem. Kamerákban semmi érdekes sincs. Fénykép. Főző. Várjál,
Közben megy a 3-as rumba. Mi addig menjünk a Én addig gyógyítom a 5-ös rumba lévő embert. Aki itt van az 5-ös rumba, az már rég itt van. Jó. Nézzük, hogy mi kell neki. Kenőcs kell neki, jó. Várom, hogy jöjjön már az orvos. Megint. Úgy. Meg vagyunk, és akkor... Jó, itt van a 3-as rumba lévő ember. Itt egy új ember még várakozik. Mert közben jött egy új ember, az gyors, itt megnézzük. De miért van lezárva? Gyors, ez... Jó, nem jött senki még. De miért áll itt az a hülye? Jó, nem szabad felnézni! Nem szabad felnézni. Nem szabad. Mire nem szabad? Hogy gyere a 3-as rumba, ne nézz fel a 3-as szobába. A 3-as szobába, gyere, ahol én vagyok. Ott írja, hogy don't look up. Ne nézz fel. A 3-as rumba. Írja, hogy don't look up, ne nézz fel. Ne nézz fel, ne nézz fel. De ma fölnéztem. Áj, bro, mennyit levetsz? Hát de ne nézz fel, láttad, hogy mi van fent. Te is megnézted? Én nem nézek fel. Mert le fogja venni a izémet. Ó, kezdődik a... Oszt! Majd, láttam a szemeit, de nem érzékelte a játék, hála az égnek. Hú. Na jó, közben jön már a következő ember. Jó, jön a doktor. Jó, lesz a shop, mindjárt kapjuk a izét. Meg fog nyílni szerintem ez a új, igen, megnyílt. Jön a shop. Tön. Nem kaptunk izépénzt. De mindjárt kapunk. $20 kerül ez a izé. Check-in. Excellent, jó. $3. 113. Jó, akkor vegyük meg ezt a check-int. Jó, ezt megvettük. Ojj, nézd, hogy milyen anomália közeledik felénk. Keres már meg, a 3-as szobában vagyok. Ojj, itt meg közben veri a fejét. Segítsél már! Miért? Gyere a 3-as szobába. Hát de bro, kilépett. De visszamentem. Hova? Rád vagyok joinolva. Hát de bro, miért léptél ki? Vagyok joinolva, Mi? Rád vagyok joinolva. Zárjuk be az ajtót is. Akkor megint egy anomália jön, ezt nem hiszem el. Hogy megint egy anomália ide közeleg. Te itt vagy? Úristen. Amúgy itt vagy. Én nem vagyok ott. Azért nem, de villog a lámpa, bro. Azt hittem itt vagy, Hát de azért, meg kiléptél. Tudom miért, Hát de miért léptél ki? Bro, iszok kávét. Téged izgalmas ez a játék? Szerintem nem izgalmas. Hát, bro, attól én még végigjátszom. Végig játszod a videót? Hát videó lényeg, de bro, azért a kamerákat nézzük meg, hogy nem-e anomália-e. Rá tudok spónolni úgy, hogy ott legyek, ahol te? Nem, meg kiléptél, és ezért nem tudsz. Most invite back-et tudsz küldeni. Közben a lábam a 4-es szobába megy. Hát de miért léptél ki? De beléptem valami fósba. Itt a palikám itt közben így lépeget meg minden. Csokoládét tudunk majd venni. Közben itt mennem kell a 4-es szobával lévő emberhez. Jaj. Itt megyek. Úgy. Szépen csináljuk meg. Szerencsére most nincsen semmi, nincs olyan. Don't look up.
szerencsére nincsen semmi. Jó. Mész kell neki. Most milyen játékban vagy? Ugyanebben. Jó, te most a másik játékban vagy, nem? Nézd. Daisy? Nem ott, ahol én. Jó. Kell nézni, mert töltelik. What? Te nem ott vagy. Ne csöngessé! Megbaszom a fejedet. Jól van? Maradjál csak. Nézd, hogy néz ki a kamerába. Szerintem ezzel van egy pici gond. Na jó, téged nem engedünk be. Nézzük meg a hátulját. Hát olyan nagyon csúnya. Megnézzük gyors kamerával. Nem bírjuk, de... Ment el. Láttad, hogy néz ki. Jöjj ne! Következő ember is meg fog haragudni. Én azt se tudom, hogy hol vagyok, srácok. A Pali az konkrétan egy másik lobby van. Konkrétan kicsekkolsz. Azért kamerákat figyeljük, mert lehet, hogy majd elkezdenek itt égni nekünk. Az nem lenne jó. Ezt felneted YouTube-ra, Mit? ezt a videót. Hát miért, bro? Jó. Akkor ezt már zárjuk is le. Köszönjük szépen. Ja. Hát haragudjon meg, bocsánat. Leve. Na nézzük, ez is már anomália lesz, sejtem. Ezt mindig le kell fényképezni. Vagy check-int, vagy először megnézni a security kamerákat. Jó. Na akkor most jön a fénykép. Jó. Akkor ez normális. Én már ezt a játékot már 5-ször végig játszottam, tehát itt nagyon nem aggódok. Egyes szobába akar menni a hölgyikém. Utána majd jönni fog a doktor, gondolom. Joinolni így. Ma? Fel tudod? Ojjaj, jön már az a izé. Az előbb feljoinol téged, hogy rád akarok elépni. Most nem tudja azt? Nem, de hogyha kilépsz egyszer, akkor már nem tudsz. Jó. Hol van, nem ide? Ide. Egyes roomba ment a hölgyikém, vagy férfi, nem tudom, szerintem hölgy. Jó. Az szép. Tudom, hogy mikor jön ez a kis patkány, jó, közben tapasz kell neki beadni. Az egy életet vesztettünk el ott a tüje miatt. Bocsánat. Úgy. Jó, az megvan. Közben a Pali az kiment. Nem tudom miért. Nem mindegy. Itt mit mond nekem a hölgyikém? Tehát, hogy azt hiszi, hogy én ilyen uramatyám vagyok? Azért kamerákat... Jó. Eddig még senki nem akart menni a 6-os, 7-es, 8-es szobába. Ne kezdjétek el nekem. Ne kezdjétek el nekem. Szépen. Ojjaj, éga. Jaj. Hát látjátok, ilyenek is lehetnek ebben a videóban. Azért mindenképp maradjatok itt velem.
És hát, hogyha ilyeneket látunk át, akkor azonnal szerintem segítsünk nekik. Hát, való életben nem tudom, hogy gyulladt ki. Azt ja. Úgy. Közben nézem, hogy mikor lehet majd kávét inni. Mi? Most nem fogunk közben, szóval akart menni 4-es rumba. Igen. És azt nem is mondtam, hogy ha meghalok, akkor vége van a videónak. Amúgy. Szóval nem szeretnék meghalni. Na nézzük, mi kell neki. Herbs, medkit és medicine. Jó, ezek szerencsére. Medicine-t adhatjuk is be neki. Jó, ez a medicine neki. Medkit hol van? Ezt is adjuk be neki. És a herbs. Adjuk be még neki. Tényleg mindig azt hittem, hogy valami űrlény, de kiderült, hogy csak levelek vannak az szemehelyérei. És akkor már töltődik is szépen. Jaj, bro, ez mi volt? Nem tudom. Közben itt van a Harry up. Aha. Ez valami éhes fog lenni. Ez valami meg akart téged így ölni. Mese. Ha? Apát kérje, hogy menjünk enni. Jó. Bazd meg, lezárom. Azt a videót ne tedd már ki. Ne, bro, elmegy. Na, csátok lányok, megint félbe kellett szakítani, de látjátok, így már több óig tudtam, úgyhogy ennél lett volna ugyanez a videó, és hát addig sziasztok. Nem adunk kávét, szia!